A Dragon Ball Super visszatért. Igen, jól hallottátok. Hivatalosan. Nem pletyka, nem kiszivárgás, nem rajongói találgatás, hanem konkrétan bejelentett projektek formájában. A Dragon Ball Super Anime több mint 8 év után újra életjelet adott magáról. És ez most nem egy apró mellékvágány, hanem egy komoly, átgondolt visszatérés. Ahhoz viszont, hogy megértsük, miért ekkora dolog ez, először vissza kell mennünk egy kicsit az időben. A Dragon Ball Super Anime 2018-ban ért véget. Az erők tornája, vagyis a Tournament of Power lezárásával. Ez volt az a történetszál, ahol univerzumok sorsa dőlt el. És ahol sokan azt hitték, hogy ez lesz a Super végső csúcspontja. Az anime itt megállt. Nem volt folytatás. Évekig csend volt. Közben persze a manga továbbment. Új történetekkel, új ellenfelekkel. Olyan eseményekkel, amiket az animét követők soha nem láthattak mozgásban. És emiatt egyre többen hitték azt, hogy a Dragon Ball Super Anime talán soha nem tér vissza. Most viszont hivatalosan kimondhatjuk. Ez nem így lett. A Dragon Ball Super két külön projekttel tér vissza. És nagyon fontos megérteni, hogy ez a két projekt nem ugyanazt jelenti. Az első projekt neve Dragon Ball Super The Galactic Patrol. Ez az, amit nyugodtan nevezhetünk a Dragon Ball Super igazi folytatásának. Ez a történet közvetlenül az erők tornája után játszódik. És végre animében is feldolgozza a manga egyik legsötétebb és legkomolyabb történetszálát. Ebben a történetben jelenik meg Moro. Egy ősi gonosz, akit nem lehet egyszerűen csak erős ellenfélként leírni. Moro egy olyan lény, aki képes bolygók energiáját elnyelni. És ezt az energiát a saját erejévé alakítani. Minél több világot pusztít el, annál erősebbé válik. Ez nem egy klasszikus Dragon Ball ellenfél, aki csak nagyobbat üt. Ez egy stratégiai, manipulatív, kifejezetten veszélyes ellenség, aki az egész galaxis létét fenyegeti. Ebben a történetben Goku és Vegeta nem csak nyers erővel próbálnak győzni, hanem új módszereket, új gondolkodásmódot kell elsajátítaniuk. Ráadásul fontos szerepet kap a Galactic Patrol, vagyis az űrjárőr szervezet is, akik eddig inkább háttérszereplők voltak a Dragon Ball világában. Ez az anime lesz az első alkalom, hogy a Dragon Ball Super valóban új történettel folytatódik. Több mint 8 év után. A második projekt viszont egy teljesen más irány. Ez a Dragon Ball Super Beerus. Ez nem folytatás. Ez egy úgynevezett Enhanced Edition. Vagyis egy újra gondolt, felturbózott változata a Dragon Ball Super kezdetének. Ez a projekt Beerus felébredésére, a Super Saiyan God megjelenésére és az isteni szintek bevezetésére fókuszál. De modern animációval, új jelenetekkel és letisztultabb történetvezetéssel. Magyarul fogják a Dragon Ball Super elejét és új szintre emelik.
Szebb animáció. Jobb tempó. Kevesebb felesleges rész. És több hangsúly a valóban fontos pillanatokon. Ez a projekt remélhetőleg 2026 őszén érkezik. Míg a Galactic Patrol Enemy jelenleg gyártás alatt áll. Összefoglalva tehát. A Dragon Ball Super nem csak visszatért, hanem jövőt kapott. Egyszerre néz vissza a gyökereihez. És halad tovább új irányba. Régi rajongóknak nosztalgia. Újaknak friss belépési pont. És mindenkinek egyértelmű jelzés. A Dragon Ball Super még messze nincs vége.5人の正しい心を持つサイヤ人が手をつないで一人のサイヤ人に心をつなげればその一人はサイヤ人の神になるらしいです。さあ見せてくれスーパーサイヤ人ゴッドの力を。スーパーサイヤ人ゴッド、少なくとも同等の神になったんですよ。カカロット、この俺が認めた最強のサイヤ人。続けようぜビルス様。スーパーサイヤ人ゴッドのパワーはまだオラを上に連れてってくれるみてえだからよ。破壊神はね怖いんだよ。